Az üveg röviden összefoglalva egy csodálatos anyag. Van, aki látja, van, aki tudja, van, aki szereti, van, aki fél tőle, mert hogy vág, meg törik, de hát akkor is egy varázslatos anyag. Gyerekkoromban nekem annyi természeti élményem volt, vidéken, nagymamáknál, nyaraláskor, Balatonnál, hogy tényleg én a természetben érzem jól magam, ott nyugszom meg, és ott érzem azt, hogy igazán azt tesz boldoggá, amikor ott vagyok és ott alkotok. Rájöttem, hogy sokkal jobban tetszenek, és mennyi lehetőség van még az ívelt vonalakban. Amúgy is egy hideg, kemény anyag ez az üveg, és hát jól áll neki a szögletes, geometrikus csiszolás. De van egy másik lehetőség, ami valamiért nekem szimpatikusabb. Valószínű azért, mert a természetben is azt látom, hogy hihetetlen gazdagsága van. Ez, amit én mindig mondok, hogy a természet a legnagyobb szobrász. Az a változatosság, amit produkál, az lenyűgöző, és csak tanulni lehet tőle, vagy figyelni. Ezért is figyelem mindennek a rendszerét, hogy tudnék ebből valamit az üvegbe kamatoztatni. Az üveg egész biztos, hogy alakított. Tehát ahogy én alakítottam az üveget, ő is alakított engem, ez nyilvánvaló. Elsősorban tisztaságra nevel. Egy ragasztásnál, ha szöszök benn maradnak, nem jó. Tehát itt olyan elképesztő steril körülményeket kell teremteni, amit az ember nem gondolna, ha igazán jól szeretné csinálni. Fegyelemre és kitartásra késztet hetekig csiszolni, az ember próbáló sokszor. Az állandó koncentráció fegyelmez, óhatatlanul, és ez igazából nem stresszes, és akkor jó, amikor ez a fegyelem egyszerűen már beleivódik az emberbe, és minden mozdulatába. Ehhez kell a nem tudom hány év munka.